lázokban fekvő kisgyermeket, amikor meglátták, elmondták azt az üzenetet, amelyet erről a kisgyermekről kaptak. És mindenki, aki hallotta, elcsodálkozott azon, amit a pásztorok mondtak. Köszönjük nekik ezek látogatóról. Annál azok hallottunk hímesítő élet. Sötét éjszakában a fényességet látunk. Azért tudtunk köszönteni téged, angyalok dicsérjük, tehetőleg hoztunk fel üzenetetnek. Köszönjük, pásztorok, ezt a látogatást, az ég csodajelét angyali látni. A pásztorok pedig visszatértek dicsőítve és magasztalva az Isten mindazért, amit pontosan ők hallottak és láttak, ahogy ő megüzette nekik. Karácsony, karácsony, drága ünnepünk, Betlehemi angyalok az egyma énekünk. Jézus játszott bölcsőjéhez, mi is elmegyünk, angyalokkal, pásztorokkal ott örvendezünk. Karácsony, karácsony, drága ünnepünk, napkeleti bölcsek útján mi is elmegyünk. Napkeleti csillagfénye minket is vezet, Istenünknek áldott szíve minket is szeret. Amikor Jézus megszületett a júdai Betlehemben, Heródes király idejében, íme bölcsek érkeztek napkeletről Jeruzsálembe. Csillag, amelyet láttak, előttük ment, még csak nem megállt a fölött, a hely fölött, gyermek volt. Bement a házba. Meglátták a gyermeket anyjával, Máriával. Leborultak, imádták őt. Kinyitották kincses ládáikat, s ajándékokat adtak neki. Aranyat, tömjét és mirrát. Hódolunk előtte, királyok nevében, minket napkeletről egy csillag vezére. Tudjunk kincsik gyermek királynak születték, királyok királyává örökké telepték. Lábad elé teszünk szívünk, ajándékát arannyal és többnyi jó illatú mirrát. Látom, semmit sem ér sok-sok múló kincsem, ha szívemben Jézus békessége nincsen. Értem ellenálltam minden kevénynek, kegyelmet kap minden alázatos lélek. Tudom már, múlandom minden földi szépség. Kinek szíve tiszta, csak az igazán szép. Mekkorát tévedtünk, oly szép ez a gyermek, nagy dicsőségéről angyalka üzennek. S már is milyen gazdag, mennyi kincset kapott, minden urak felett hatalma legyen. Jézus, bocsáss meg, úgy szégyellem bánom, te vagy a legnagyobb az egész világon. Szívem ajtón megnyitom, hív csillogásra, csak te éppen előtted maradt magazálva. Szívem, befogadlak téged,